Tehát nincs minden sarkon egy adattudományi vállalati tanszék, hanem ebből Berlinen kívül egy van itt nálunk Budapesten. Tehát annyira varázslatosnak tűnt nekem ez, hogy ez egy matematikailag lehetetlen problémára lehet egy jó, közelítő, iparilag alkalmazható megoldás használni. És ebben a versenyben kvázi előrébb kerülnek egy PhD megszerzésével, tehát az eredményességhez ez is szerintem hozzátartozik. Nagy európai kutatásfejlesztési projektekbe is bekerülnek a doktoranduszok, egyenrangú félként, tehát kutatói státuszban. Laboratóriumokban a hallgatók elsajátítanak olyan skilleket, amelyeket klasszikus tanórákon nagyon nehezen lehet megtanulni. Hát Pekingtől San Franciscoig használják azt, ami ebből a laborból kijött. Sok más nagy vállalatos kaptunk pozitív visszajelzéseket a Apple-től, a Google-től, a Microsoft-tól, a hasonló egyéb garázs cégektől. Ezt meg fogom kérdezni a felvételin. Emlékezzenek rá, megkérdezem, és akire jól válaszol, már föl is vettük. Doktori iskola vezetői szerepemben nagy örömmel köszöntöm elsősorban a közönség azon részét, aki a cél közönségünk, a doktori iskola képzése iránt érdeklődőket, a doktori képzést tervezőket, hadd fogjam föl így pozitívan, és hát szeretnénk a kérdésekre, amik felmerülnek, kételyekre, gondolatok kapcsán, amit megfogalmazódnak, bármiféle olyan dolog, hogy érdemes-e, hogy működik, minden ilyenre választ adni. Indulunk egy olyannal, hogy az itt ülők beszélnek arról, hogy ők hogy élték meg, hogy élik meg a doktori képzést, hogy látják a doktori képzést, egy kicsit az elején, és akkor van mihez kapcsolódni kérdésekkel. De bármelyik pillanatban szabad kérdezni. Teszünk egy kört szerintem, hogy az itt ülők bemutatkoznak, elmondják, hogy hogyan kapcsolódnak a doktori képzéshez, és egy-egy mondatban csak röviden, aztán majd én teszek föl körkérdéseket úgyis, hogy mindenki elmondhatja részletesebben, hogy mit gondol. Kezdjük akkor. Üdvözlök, én is mindenki, Kis Tamás vagyok, és a 2020 óta a Bocsát együttműködésében létrejött mesterséges intelligencia tanszéken vagyok Boss Scientist a hivatalos megnevezésem, és AI projekteket támogatunk MSc, PhD különböző szinten. Viszont elsőre ennyi. Üdvözlök mindenkit, Hubai Csenge vagyok. Első évemet kezdtem, mint PhD hallgató, szintén a mesterséges intelligencia tanszéken. A témám az érzelmi modellezés robotokban, ezen belül etorobotika területen belül interdisziplináris téma. Együttműködésben dolgozom az etológia tanszékkel is. Jó, én Laki Sándor vagyok, hát témavezetőként vagyok részben itt. 5 vagy 6 végzett doktoranduszom van, tehát hogy igazából megvan a tapasztalat hozzá. És hát a doktori képzések során, illetve a doktori kutatómunkák során sokszor dolgoztunk együtt ipari partnerekkel, tehát erről az oldalról is tudok választ adni. Leginkább én az Ericssonnal dolgozom együtt, hogy itt vannak további cégek, akik ugyanúgy részt vesznek ugye a kooperatív doktori programban például. És a másik sapkám, amiben itt vagyok, az meg hogy nagyjából 2 hete a adatbázisok, adatbányászat, mesterséges intelligencia, számítógépes hálózatok programnak vagyok a programvezetője. Jó, menjünk tovább. Német is használom. Halló? Én is üdvözlök mindenkit, én Uman Kristóf vagyok. Én már a vége fele járok, tehát én most egy negyedéves doktorandusz vagyok. Nemrég adtam le a a nyilvános védésre a disszertációmat. Én is egy kooperatív doktori képzésben veszek részt, az Ericssonnal együtt egyébként. Az én kutatás témám a statikus analízis. Szerintem ennyi. Sziasztok, én Kis Marcell vagyok, az OTP bankban dolgozom, mint kiberbiztonsági operációs csoportvezető, és a banki stratégiának, a biztonsági stratégiának a
végrehajtásáért felelek, és az én szárnyaim alatt fut a Kiberlab, és különböző IT biztonsági és AI security kérdésekkel és kutatásokkal foglalkozunk. Sziasztok, Kovács Gergely vagyok, az ELTE-n másodéves doktorandusz hallgató, illetve kooperatív doktori program keretében az OTP banknál is dolgozom, és a Kiberlabban így van szintén második éve. Ennek keretében is témákat viszek. Parkoláb tanár urat én ide szándékoztam hívni közénk. Legalább gyere előre valahova, ha már a székekből itt hirtelen nem jutott. Hozol egy széket, és akkor tanár úr talán az itt ülők között abban most a rekorder, hogy hányan védtek nála sikeresen. Borkoráb Zoltán vagyok, üdvözlök én is mindenki, és igen, hát szerencsé volt edáig 13 olyan kitartó doktorandusszal dolgozni, akik védtek. Itt áll a 14. hamarosan. Jó, én az első kérdést nyilván egy adott logikában teszem föl, ahogy haladtunk előre a doktori képzésben. Az első kérdés mindig az, hogy miért az a témaválasztás, ami. Úgyhogy én most első körben a doktori hallgatókat, akik itt ülnek, kérdezném meg, hát ha ez ötletet ad az itt ülőknek, hogy miért azt a témát választották, amit a Csengye. Számomra a viselkedés megfigyelése mindig egy központi része volt az életemnek, mert nekem nem feltétlenül egyértelmű észrevennem azokat a jeleket, amiket emberek közvetítenek. Egy másik érdekes dolog az meg a robotikai elképzelés. Tulajdonképpen a robotikával már magával is, hogy ez alapvetően mozgó dolog, egy mobilis dolog van a kezünkben, ami esetleg még gondolkodik is, tulajdonképpen tudjuk valamilyen szinten az életet modellezni, persze tökéletes sose lesz. Ugyanakkor számomra érdekes volt azt megfigyelni, hogy ezek a robotok is ugyanúgy tudnak viselkedni. Jó, jelenleg nem ugyanúgy, mint az élőlények, mert ebben még rengeteg munka lesz, de minden esetre érdekes számomra ez a viselkedés modellezése, mint a megfigyelés egy módja. Oké. Kristóf, azt hiszem te vagy a következő a sorban a doktori hallgatóként. Ugyebár az én kutatási területem az ugyebár a statikus analízis. Ennek ugyebár nem sok köze van a kalkulushoz, tehát ez leginkább arról szól, hogy programokban keresünk programozói hibákat. Fordítási időben, ezért statikus. És akkor én először találkoztam ezzel a témával, az még BSC-sként én második féléves hallgató voltam, és egy kari TDK konferenciára mentem el, mindenként szervezőt, én raktam ki a forrent és sütiket. És a hátsó sorból hallottam először erről a témára, amikor még a Horváth Gábor beszélt erről a statikus analízisről, és ahogy előadta azt, hogy itt most fordítási időben keresünk, tehát anélkül, hogy lefutna a programhibákat, és ez matematikailag egy lehetetlen probléma. És mégis valahogyan közelítjük. Ez annyira varázslatosnak tűnt nekem ez, hogy ez egy matematikailag lehetetlen problémára lehet egy jó, közelítő, iparilag alkalmazható megoldást használni, hogy őszintén szólva ez volt 2016-ban. Most pedig vagyunk 26-ban, és még nem tűnt el a varázsa. Tehát ez engem annyira letaglózott, hogy ebbe az irányba nagyon el akartam indulni, úgyhogy elvégeztem ott ugyebár a programozási nyelvek C++ képzést, rákérdeztem, hogy nem lehetne esetleg ebbe az irányba tovább haladni, ott hallottam először a Porkáb Zoltán tanár úrról, akkor vitte ő a multiparadigma programozás, mai nevén haladó C++-t, és akkor így kerültünk kapcsolatba, megkérdeztem, nincs esetleg valami téma ebben a statikus analízissel kapcsolatban? Volt, és akkor innentől kezdve egy hosszú ilyen kutatási munkakapcsolat alakult ki, és hát végülis onnantól kezdve, tehát nekem onnét jött a téma ötlet. Egyébként ezt a kérdést, amit most föltettem, én még háromféleképpen meg fogom kérdezni, majd látjátok, de menjünk végig a következő doktorandusznál, hogy miért ez a téma ami.
Nekem már a BSC alatt kialakult, hogy a kiberbiztonság az, ami engem kifejezetten érdekelt az informatikán belül, és ezért is választottam már MSC-re a kiberbiztonság szakirányt. És aztán ennek az MSC képzésnek a vége felé beszélgettünk témavezetőmmel, Ligeti Péterrel, hogy esetleg doktori képzéssel akkor folytatnám a tanulmányaimat, és hogy ez pontosan milyen témában lenne érdemes. És ezek beszélgetések során alakult ki a federál tanulás, ami most a doktori témám, és aztán később itt az OTP bankkal is egyeztettünk, hogy ez mint kooperatív doktori programban téma megfelelő. Ez számunkra és őket is érdekelte, aminek nagyon örültem, és akkor így ezt a témát ezen a témát tudok azóta is dolgozni. Akkor most megvan az átvezetés a vállalati kapcsolatrendszerünk felé. Mit gondol az OTP arról, hogy milyen jó doktori kutatási téma? Ez egy nagyon jó kérdés. Alapjáraton a megközelítésünk az stratégiai szemléletű. Több fontos aspektusa van ennek. Ugye nekünk vannak iparági problémáink az állandóan fejlődő támadási vektorokkal, az IT biztonság területén és az állandóan fejlődő AI-jal. És szeretnénk ezeknek a problémáknak az elébe vágni, és ahhoz, hogy a megfelelő szaktudás és a megfelelő témákat kiírjuk ezekbe, szükségünk van hands-on tapasztalatra és a legjobb koponyákra, akiket tudunk találkozni. És itt olyan szemmel nézzük, hogy jelenleg vannak olyan támadások és eljárások, amiket ismerünk, és szeretnénk ellenük védekezni, és ezekben a témákban kutatunk. De nyitottak vagyunk arra, hogyha valakinek van egy izgalmas témája ezen a területen, akkor szívesen meghallgatjuk ezeket az elképzeléseket, és vannak olyan témakiírásaink, amik esetleg jobban illeszkednek a diák gondolatához, mint a miénkhez, mert illik a saját profilunkba. És nagyon sok izgalmas területről, az egész banki területre érkeznek hozzánk igények. Ugye nálunk van nem csak a kiberbiztonság és a biztonsági igazgatóság létezik több terület, ahol van kifejezetten AI-os terület, fejlesztő terület, és itt ezzel próbálunk kaput nyitni az OTP felé ebbe a kiberbiztonságos világba, és a munkaterületre ez egy tapasztalatszerzés és megosztás egyszerre. Jó, akkor most mit gondol? Mi a jó kutatási téma, vagy Tamás, nem mit gondolsz róla? Igen, tehát a motiváció az ugyanaz, mint a kollégám említette, hogy igazából a stratégiába passzoló témákat keresünk. Mi az autóiparban tevékenykedünk, autóipari témákkal foglalkozunk, van fejlesztésünk itt Budapesten, illetve gyártásunk, és az egy külön pikantériája egy ilyen együttműködésnek, hogyha egy elméleti kutatás a gyakorlatban megvalósul, tehát ez olyan fontos ismérve ezeknek a PhD témáknak. De ugyanakkor arra is nagyon büszkék vagyunk, hogy olyan témáink is vannak, amik lehet, hogy 5-10 év múlva sem fognak az iparba kerülni, tehát alapkutatásnak számítanak, például tipikusan neuromorph computing, ami egy ilyen téma nálunk, és az eltén máshol is foglalkoznak ezzel, de kifejezetten biztosak vagyunk benne, hogy a következő 5 évben nem fog bekerülni az iparba, mert annyira előremutató maga a témakör. Tehát elsősorban ilyen témákban keresünk PhD kollégákat, akik gyakorlatilag ezekben segítenek. A PhD kutatás az egyben egy speciális, hogyha az iparral közösen csinálják, hiszen van egy ipari témavezető és van egy egyetemi témavezető, tehát gyakorlatilag 2 supervisor van, úgymond, aki segíti ezt utat, és erre azért is van szükség. Tehát ezt még el lehet mondani ebbe a kérdéskörbe, hogy alapvetően egy ipari PhD az olyan, mint egy ilyen két ellentétes irányba menő kutatási téma, hogy ezt szeretnénk eredményt látni, szeretnénk ipari bevezetést látni, de ugyanakkor a doktoriskola megköveti a publikációt, ezt a kettőt kell összehangolni. Egy ilyen doktoriskola kell vezetni, ami izgalmas feladat, helyenként többet igénybevétele, de nagyon szép eredményeket hoz, és a publikációkban is az elmúlt évek tapasztalata azt mutatja, hogy nagyon szívesen veszik a publikációkban ezt az ipari kapcsolatot, magát az ipari megvalósulást, azt, hogy egy valós témán, valós problémán egyszerűbben tudjuk kidolgozni, mint egy elméleti hátterírtású témán. Ez a röviden a háttere, így néz ki nálunk egy ilyesítén. Megválaszoltam a kérdést. Köszönöm szépen. Most egy pár mondatos hátteret hadd adjak ahhoz, hogy nem annyira véletlen, hogy ennyire erősen jelenik itt meg ma a vállalati együttműködésben folyó kutatás. Ez nem véletlen, ez egy tudatos fejlesztés a karnak sok éve, hogy arra törekszünk, hogy a oktatás, a kutatás és a vállalati
hasznosítása, az innováció, ez találkozzon itt az eltén. Ez a mesterképzésben is látszik, aki ide jár mesterképzésre, vannak a projektlaborok, ahol ez megtörténik, hogy olyan feladatok jönnek be cégektől, amelyek valós a cégek versenyképességét érintő kritikus kutatási témák, és hogyha ezeket meg tudjuk oldani, és az eredményt vissza tudjuk adni, az most az Ericsson-tól kölcsönzöm ezt a régi kifejezést, tőlük tanultam, hogy ez egy win-win-win modell, nyer vele az egyetem, erősödünk mi, erősödik a cég, és erősödik a gazdasági társadalmi környezetünk. Ezzel, hogy összekötjük a három dolgot, az oktatást, a kutatást, az innovációt, és ebbe a hallgatót is bevonjuk. A doktori hallgatót viszonylag természetesen jobban, könnyebben bevonható ebbe, de a mesterhallgatókra is ezt kiterjesztettük. És akkor itt van ez a pont, ahhoz és megszólítanám a két projektlabor gazdát, vezetőt, Sanyit és Zolit, hogy akkor a ti oldalatokról nézz ez, hogy néz ki, hogy mi a jó kutatási téma, mert a projektlaborok azok ennek a részét képezik, ennek a modellnek, méghozzá 2006 óta, ha jól emlékszem. Tehát egyszer egy matematikus barátom azt a viccet sütött el, hogy egy matematikus nem érhet nagyobb szégyen, mint hogy még az életében felhasználják azt, amit ő feltalált. Ugye mindenki látja, hogy az informatika nem ilyen. Szeretnénk praktikus problémákat megoldani, szeretnénk, ha a programjaink azok biztonságosabbak legyenek, hatékonyabbak legyenek, kevesebb hibát kövessenek el a programozók, és hát nyilvánvalóan ezt az egyetemről vannak elképzeléseink, hogy ezt hogy lehet követni, de mégiscsak az a jobb, hogyha az iparból közvetlen visszajelzéseket kapunk. A projektlaboratóriumok ezért nagyon jók, hiszen itt az ipari partnerekkel közösen létező problémákkal, náluk felmerülő problémákkal tudunk foglalkozni, a hallgatók beletanulnak azokban a témákban, amik valósak, amelyek tényleg gyakorlatban segítik az ipart. Nyilván nem csak azt a konkrét céget, hanem ezeket igyekezzük úgy megoldani, hogy általánosíthatóan mindenki számára, hogy a Zoltán mondta, hogy az egész társadalom nyerjen belőle, és mindeközben persze a projektlaboratóriumokban a hallgatók elsajátítanak olyan skilleket, amelyeket klasszikus tanórákon nagyon nehezen lehet megtanulni. Hogyan lehet csoportban dolgozni, hogyan lehet modern projekteszközökkel dolgozni, egy nyílt forráskódú rendszerben hogyan kommunikálunk a reviewerekkel, másokkal. Tehát én azt hiszem, hogy ez a laboratóriumoknak ez egyik legnagyobb erőnye. Valós problémákkal foglalkozik, gyakorlati tudást ad a hallgatók számára, de ugyanakkor mégis egy védett egyetemi környezetben, tehát nem az van, hogy kicsapjuk őket a pusztára, és akkor éljetek túl egy ipari környezetben, hanem azért mégis támogató, barátságosabb környezetekben tudjuk ezt meg. Jó, hát nálunk is hasonlóak a célok, ugye a kommunikációs hálózatok laboratóriuma az Ericssonnak a kutatási részlegével dolgozik együtt. Szó? Jó. Igen, hát az elsődleges cél az részben nálunk a doktoranduszok kiválasztása, tehát általában MSc-s hallgatókkal dolgozunk a laboron belül, nem olyan nagy volumenben, mint a többi laborban, és próbáljuk úgymond a hallgatót felépíteni, hogy utána sikeresen tudjon a doktoranduszi pályára lépni, és esetleg ugye olyan közös témát kitalálni, amivel a finanszírozás oldala is megoldható. Tehát itt gondolok a KDP-re, KDP előtt ugye az EIT Digital program volt, ami nagyon népszerű volt a hallgatói körben, és ugye megfelelő ösztöndíjat biztosított. Ugye itt ugye a KDP esetén, ugye erről gondolom lesz ma még szó, ugye nagyon fontos ugye a témaválasztás, mert a témaválasztásnak, vagy magának a témának ugye iparilag és akadémiai oldalról is fontosnak kell lennie. Tehát ugye akadémiai szempont az az, hogy hát illeszkedjen azokba a kutatási trendekbe, amik ma népszerűek, tehát hogy ez ugye egyfelől segíti a könnyű publikálhatóságát az eredményeknek, másfelől meg ugye ezeken a területeken lehet nagyobb impaktot elérni, mert most ugye mindenki
ugye ezt szeretné csinálni, vagy ezen a területen szeretne új eredményt elérni. Ugye ipari oldalról pedig ugye az ipari hasznosításdósága sokféleképp megjelentett úgy, hogy a kifejlesztett eredmények szabadalom formájában ugye beépülnek a cég portfóliójába, és hát ki hogyan használja ezt, az már ugye cégfüggő. Illetve akár szabványosítás is lehet egy szempont, ugye itt telekommunikációs területen ott ugye 5G, 6G, hát most már inkább 6G vagy 6G utáni dolgokról beszélünk, ugye ezeknek a szabványosításába is beépülhetnek azok az eredmények, amik a doktori munkából kijönnek. Köszönöm szépen, akkor most azért elmondom, amit a kollégák nem mondtak el, tehát hogy ezzel hova lehet eljutni. Kezdve a jobb szélén, a tőlem jobbra, tehát azért érdemes utána keresni azoknak a kulcsszavaknak, hogy kódcsekker, kódkompassz, az a labor, amit Porkolát tanár úr visz, és 13 doktorandusz nagy része, hanem mind ebben a témában mozgott. Majd lehet, hogy pontosítasz, de a lényeg az, hogy ezt egyszer volt alkalmam kínai küldöttséget fogadni, méghozzá nagyon magasrangú kutatásközponti vezetőket, tehát innen tudjuk, hogy kínai betűkkel is létezik a kódcsekker. Hát Pekingtől San Franciscoig használják azt, ami ebből a laborból kijött, szabad szoftver, Ericsson háttérrel, de szabad szoftver, közjó, a világ javára, és a tudomány is előre haladt. Úgyhogy ez nagy büszkeségünk, ez az eredmény, ami ott keletkezett. És hát a Google-től is jön visszajelzés rendszeresen, úgyhogy tényleg a világ két sarkát említettem csak. Ugye menjünk tovább, OTP Kiberlab, tele van izgalmas témákkal, tessék rákeresni a honlapra. Úgy tudom, hogy szabadalom is van már beadva az egyik kutatási témából, tehát ténylegesen hasznosítható, átütő eredmény is, és hát itt ilyen kvantumos dolgok is előjönnek, ráadásul izgalmas kiberbiztonsági oldalról, hogy kapcsolódik, csak amire én emlékszem, de egyébként valószínűleg nem erről fogunk beszélni, csak hogy jelezzem, tehát hogy nagyon színvonalas témák és kutatások. Ha megyünk tovább itt Laki Sándor esetében, hát az egyetlen olyan Horizon európai kutatási projekt, ami 5.-6. generációs mobilhálózatokkal kapcsolatban Magyarországon fut, az ehhez a laborhoz és Laki Sándorhoz kapcsolódik, tehát 5G hálózatok, 6G rendszerek. Tehát itt meg ez a kiválósági pontunk van meg, illetve hát a Bosch esetében én nem tudom pontosan idézni a számokat, de nagyságrendben 10 olyan jogvédett, szellemi jogvédett eredmény van, szabadalom és egyéb szellemi jogvédett eredmény talán az elmúlt 1-1,5 évben, amit ez a vállalati tanszék produkált, és akkor még nem említettük az adattudományi tanszéket, ami szintén egy vállalati tanszék, és ugyanebben a modellbe illeszkedik. Egy kicsit korábban jött létre, mint a mesterséges intelligencia tanszék a Bosch kezdeményezésére, az adattudományi tanszék az a Deutsche Telekom kezdeményezésére jött létre, és ugyanebben a logikában egyébként, amiről beszélgetünk. És hát azért az adattudományi részről meg azt kell tudni, hogy a Deutsche Telekom egyetlen Berlinen kívül Európában egyetlen vállalati tanszéke voltunk sokáig, lehet, hogy mind a mai napig Európában. Úgyhogy az is egy kiválósági pont. Tehát nincs minden sarkon egy adattudományi vállalati tanszék, hanem ebből Berlinen kívül egy van itt nálunk, Budapesten. Tehát ennek nyilván oka van. És erre ráadásul képzések épülnek, mesterséges intelligencia, adattudományi és egyebek. Úgyhogy ezt gondoltam, hogy azért megemlítem, hogy milyen színvonalú pontra lehet bekapcsolódni, és ez fontos, mert ezt azért tanácsként mondom a jelentkezőknek, hogy akkor lehet nagy eredményt elérni könnyebben, hogyha már egy világszintű kutatócsoport eredményeihez képest teszünk hozzá valami újat. Ha valami világszintű eredményhez tudunk egy pici újat hozzátenni, az is világszintű. Ha ugyanezzel az erőfeszítéssel nulláról indulunk, az nagyon izgalmas és nagyon becsülendő kutatási erőfeszítés, de abból sose lesz átütő eredmény. Jó? Tehát nem mindegy, honnan indulunk. Úgyhogy amikor választanak, azt gondolják meg, hogy hol van az a kutatócsoport a karon, jó néhány van, ami egyedit tud produkálni nemzetközi szinten is, és akkor arra lehet ráépíteni a saját kutatási témát. De igazából én a doktori felvételi vizsgán, hát hogy Kristóf, már téged is én felvételiztettelek, vagy ott voltam, nem? De a legtöbbek esetében ott voltam az itt ülőknél. Mit szoktam kérdezni?
az, hogy mi a kutatási kérdés. Tehát, hogy mi az a kérdés, amit a hallgató, ami jelentkezik ide a doktoriskolába, az jó. De mi az a kutatási kérdés, aminek nincs még ma megoldása, és ő kitűzte, hogy ő azt a kutatási kérdést meg akarja oldani. Ez szokott lenni a kérdés, csak hogy a témát másképp kérdezzem, majd mondtam, hogy többféleképpen fogom ugyanazt megkérdezni. Tehát mi az a kutatási kérdés, konkrétan mi az a kérdés, amire 3 év múlva? Ott is 2 választ kapunk. Jó, ami eddig nem volt megoldás, most meg lesz. Mi ez a kutatási kérdés? Kezdjük semmi. Pillanatnyilag nem emlékszem, hogy akkor pontosan mit válaszoltam, de a jelenleg a fejemben lévő kérdés az az, hogy lehetséges-e. Mert sok mindent össze kell hangolni ahhoz, hogy valami nemhogy viselkedjen, de még a környezetét is érzékelje. Ehhez algoritmusok tömkelegét kell felhasználnom, és lehetséges, hogy néhányhoz sikerül még hozzá is tennem, ahhoz, hogy egy jól működő rendszert létre lehessen hozni. Tulajdonképpen igen, az egyik az az, hogy lehetséges-e ilyen rendszert létrehozni, a másik az az, hogy milyen érzelmi modellek alkalmasak arra, hogy adaptálhatók legyenek robotviselkedéshez. Jó, Kristóf, mi a kutatási kérdés? Igazából itt a statikus analízisnél, meg annyi kutatásban el lehet indulni, hogy milyen jellegű hibákat fedezzünk fel. Itt az én szemszögemből az igazán égető kérdés az volt, hogy ez hogyan lehet alkalmazhatóvá tenni. Itt az egyik kérdés az, hogy milyen szoftverhibákat tudunk elcsípni időben, de amit és ezt én elmentem az Ericssonnál dolgozok már azt hiszem 2018 óta, tehát, és 22-ben kezdtem a PhD-t. Szóval én pár éven át keresztül azért láttam nem csak a jelenjét, de úgy valamennyire úgy a folyamatát, hogy hogyan használják a statikus analízist az iparban. Az egyik dolog, ami feltűnt, az, hogy az egy dolog, hogy megtalálunk egy hibát, de ha ezt nem tudjuk értelmezhetően elmagyarázni a felhasználónak, akkor sokat nem is nyertünk vele. Sőt, ennél még azt is lehet mondani, ha találunk egy jó hibát, de nem tudjuk jól elmagyarázni, jobban megéri azt a hibát egyáltalán nem mutatni a felhasználónak, mert egy bizonyos ponton csökkentjük a konfidenciát az eszközökbe. Úgyhogy nekem ez volt a kutatási kérdésem, hogy hogyan lehetne ezt a statikus analízis eszköz, illetve a programozók közötti kommunikációt javítani, mert a nap végén a programozó mindig a legdrágább és legkevésbé elérhető erőforrás. Ha neki az ideje azzal megy el, hogy szerencsétlen hibaüzeneteken megy keresztül, akkor csökken a bizalom az eszközben, és megy az idő is, megy a pénz. Ez egyik dolog. A másik, hogy nem nehéz intuitíve jó rámutatni arra, hogy hogyan lehet bizonyos esetekben mondjuk egy ilyen hibaüzeneten javítani. De hogyan lehet ezt bizonyítani? Matematikailag megmutatni azt, hogy ilyen volt egy hibaüzenet előtte, és lett utána. Mert ipari szemszögből könnyű megindokolni azt, hogy miért gondolom azt, hogy egy ilyen hibaüzenet javítás az jobb lesz majd, de utána ezt, hogy el is tudjam adni egy tudományos téren, ez volt tulajdonképpen nagyon sokáig nekem a kérdés, és nem is olyan nagyon régen itt a PhD-nek a vége fele sikerült erre egy jó, szerintem kielégítő választ adni. Számomra a kutatási kérdés, visszacsatlakoznék a lehetséges-e kérdéshez. Nekem is lényegében ez lehetséges-e mesterséges intelligencia tanítását és az adatvédelmet összehangolni. Tudjuk, hogy bizonyos esetekben, szűk esetekben igen, de lehetséges-e úgy, hogy ez praktikusan működjön, lehetséges-e olyan adatokon, amik például banki adatok, tehát kifejezetten bizalmasak, lehetséges-e ennek ellenére ezeket felhasználni mesterséges intelligencia tanításához, úgy, hogy azok a modellek nem csak jó eredményt érnek el, de garantálni is tudjuk róluk, akár matematikai bizonyításokkal garantálni tudjuk róluk, hogy azok az adatok, amik bizalmas adatok, amiket fel kellett használni ezek tanításához, azok
nem fognak rossz kezekbe kerülni, nem fognak olyanok által megismerhetőekké válni, akik ehhez nem szabadna hozzáférniük. Jó, tehát a kérdést hallottuk, én majd még visszatérünk a hallgatókhoz is eredmény oldalról, mert ez a másik, amit mindig szoktam kérdezni, meg várok is. Azt szoktam kérdezni, hogy mi lesz a végén az az eredmény, amitől a világ megváltozik. Ugye, mert akkor van értelme a doktori kutatásnak, hogy olyan eredmény van a végén, hogy a világ onnantól kezdve máshogy működik, azon eredmény birtokában. De most hadd fordítsam a vállalati partnerek felé a kérdést, hogy kaptak-e már valami olyat, amitől a világ megváltozik, vagy még nem, de remélik, hogy kapnak. Igen, tehát most visszatolok meg külön KPI rendszerünk van arra, hogy megállapítsuk, hogy milyen jó a működésünk, kvázi ez az ipari együttműködés is, és most egy ilyen 10-es listánk van, ami legalább impactban olyan nagy, hogy tényleg megváltoztatja a közvetlen környezetünket. A bevezetés, az implementáció, az industrializáció azoknak a tevékenységnek, azoknak a kutatásoknak, amik az LT-ből kijött, azok a kutatási eredmények, hogyha bevezetődnek, akkor pénzben is, és a környezetét is megváltoztatja annak a business unitnak, ahova beépülnek ezek a dolgok. Tehát ez egy olyan eredmény, ami büszkeséggel tölti azokat, akik ebben részt vettek egyrészt, és másrészt ez egy külön jó dolog, hogy ezt egyébként a doktoriskola ennek az eredményeit PhD-vel is elismeri, hiszen ezekből kutatások keletkeztek, amik a tudományos közösség is elismert. Tehát azt gondolom, hogy ha az eredményre kérdezünk, akkor ez a két eredmény az, ami bizonyítja, hogy ezek megvalósulnak, és jó úton járunk. És ugye ez a 10, ez csak a legnagyobb, ami jól látszik, de ugye vannak kisebb egyéb tevékenységek, egyedi use case-ek, kisebb publikációk, amik mondjuk egy projekthez tesznek hozzá, nem egy projektet, egy nagy projektnek egy nagy industrializációs lépést hoznak létre, hanem egy már meglévő, egyébként óriási projektet, önvezető autózáshoz tesznek hozzá egy olyan algoritmust, ami egyébként korábban nem volt. Őket nehezebben látni, de ugyanúgy szerves részei, és ők egy nagy csapatban dolgoznak, és azt a csapatnak a működésének a hatékonyságát növelték azzal, hogy azt az algoritmust létrehozták. Tehát az előbb a számháborúban, hogy nem, de ugye annyit javítanék, hogy nem 10, hanem egy 20-as nagyságrendben vannak szabadalmak ezen a területen nálunk. Publikációk száma 70-es számot ért el tavaly egy évben. A doktoranduszok száma, KDP-sek száma folyamatosan növekszik, tehát ebben a területen egyfajta közösség is létrejött, aki ebben a kutatásban részt vesz, hogy egymást segítik. Tehát még talán annyit kiegészte, hogy sokszor felmerül a kérdés, hogy érdemes-e tanulni, vagy elmenni dolgozni. Én azt gondolom, hogy ez nem választás jelen pillanatban, ahol most ülünk, hanem ez egy kiteljesedési lehetőség, ahol a PhD tevékenységgel az a tudásbázis bővül, amivel önök sikeresebbek lesznek később. Azt a tudást, a megszerzett tudással többek lesznek, és talán közhely mondani, hogy a mesterséges intelligencia megjelenésével ez a tudásszint, a szervált tudásszint az sokkal magasabbra kerül a jövőben, mint ahogy eddig volt, és önök ebben a versenyben kvázi előrébb kerülnek egy PhD megszerzésével. Tehát az eredményességhez ez is szerintem hozzátartozik. Köszönöm, én most a Sanyit szólítanám meg vegyes szerepében, hogy valami olyan a laborból Ericsson felé, ami az Ericssonnál jelentős impacttal bírt. Egyetlen konkrét példa, amit úgy érzel, hogy kihoztunk valami olyat, amit használ az Ericsson, jelentős impactja van, eredmény. De ha gondolod, passzolhatsz és gondolkodhatsz közben. Nem beszéltük meg előre a kérdéseket, most látszik Sanyi arcán. Hát ugye, igen, tehát hogy ezek teljesen friss kérdések, úgyhogy tehát erre én azt szoktam mondani, hogy ugye alapvetően ugye mi az Ericsson Research-el dolgozunk együtt, tehát a mi laborunk. Ez egy kutató részleg, és ők is cégen belül ugye tovább adják a kifejlesztett technológiákat a fejlesztő unitoknak. Tehát, hogy ez egy ilyen több lépcsős dolog. Tehát, hogy így a hangot, a közös hangot is sokkal jobban megtaláljuk velük, mert ugye ők is érdekeltek a publikációban, persze ugye a szabadalmaztatás az egy nagyon fontos része, és igazából itt ugye nálunk is a szabadalmak száma az 22 fölött van, szerintem, ami már publikus, tehát. Most a témavezetői szerepre kérdeznék vissza, mert Zolinak amúgy is van egy időlimitje, tehát ezt mindenképpen szeretném, ha ő is megválaszolná. Igazából miért gondolod úgy, vagy miért érzed úgy, hogy ez neked, most nagyon nyersen fogalmazok, megéri, hogy már a 14. doktorandusszal töltöd
időd nagy részét, mert azért ez jelentős idő. Egy jó kutatási projekt részeként dolgozó doktorandusz esetében gyakorlatilag éjjel-nappal foglalkozol azzal a csapattal. A doktorandusszal rendszeresen, heti rendszerességgel dedikáltan konzultálunk, ugye ez a doktori témavezető feladata, legalább heti 1 óra az a minimum, de valójában egy folyamatos gondozás. Napi 1 óra. Miért éri ez meg neked? Miért érdekes ez? Miért jó? Azt hiszem, hogy nem veszíteném a fogadást, arra tippelnék, hogy itt mindenki, aki itt ül ezen az asztalnál, de túlfelén is, az átlagnál sokkal kíváncsi. Vannak bizonyos érdeklődési területeink, és szeretnénk felfedezni a világot, talán nem túlzás ezt így megfogalmazni, és néha sokkal többet letünk van, mint amennyit saját magunk meg tudunk oldani. Hát erre remekek a doktoranduszok, hogy besegítenek nekünk, multiplikálják az erőnket, miközben persze egy remek kontrollszerepet játszanak, mert egy jó doktorandusz bizony visszamegy a témavezetőjéhez, és megmondja, hogy hát ez egy marhaság, ezt nem így kéne csinálni, és akkor a jó témavezető meg elgondolkozik ezen. Tehát szerintem ez egy olyan szimbiózus a doktoranduszok és a témavezetők között, ami tényleg ez a win-win-win szituáció, mert problémák, amiket régóta izgatja az embereket, megoldásra kerülhetnek, vagy kiderül róluk, hogy marhaság, ilyen is van természetesen, kritikusan kell hozzáállni ezekhez a témákhoz, de annyi szép, remek, igazából örömteli esemény, amikor megoldunk egy nagyobb, korábban akár megoldhatatlannak tűnt problémát, hogy hát ez az örömfaktor, ez önmagában mindent megér. Jó. Sándor. Hát szerintem az Oli nagyjából mindent összefoglalt, mert én is ezt mondtam volna, hogy az embernek mindig több ötlete van, mint amennyi ideje. És ugye egy jó doktorandusz azért leveszi az ember válláról a terhet, ugye a munka nagy részét megcsinálja, időnként ugye ad visszajelzést, kap útmutatást, tehát hogy ugye duplikálja magát a témavezetőt, vagy hát legalábbis a hatékonyságot mindenképp. És ugye ránk meg egyre több egyéb feladat is hárul, úgyhogy... Igen. Tehát azért azt elmondanám, hogy nem csak a témavezető az, akire rábízzuk a doktoranduszt, hanem itt nálunk arra törekszünk, hogy minden doktorandusz egy tanszéki közösség egyenrangú tagjává váljon. És remélem, hogy ez sikerül is. Nyilván tanszékenként vannak változó szituációk, de ez az alapelv. Tehát a doktorandusz az egy egyenrangú kolléga. Jó? Tehát nem egy hallgató ebben az értelemben. Jó, hallgató jogviszonya van, de nem. Sok esetben egyébként tanársegéd is részállásban, vagy teljes állásban is amellett, hogy hallgatunk. De szemléletben arról szól a történet, hogy ő egyenrangú munkatársunk, kollégánk, és részt vesz a tanszék, közösség, oktatói, kutatói életében, tevékenységében folyamatosan jelen van. Különösen állami ösztöndíjas, és ez akkor egy elvárás. Még akkor is, ha van esetleg állása másútt is, ezt akkor is várjuk, hogy tegye oda magát, és közösség részese legyen. Ez egyébként sokat ad, mert nem arról van szó, hogy csak egy témavezető irányítja őt, hanem egy kutatói közösség részeként tud működni, és abból tud tanulni, nem csak egy embertől. És az oktatási szempontból is ez legalább ennyire fontos, erre majd visszatérhetünk, hogy miért fontos, hogy oktat, vagy miért ajánlott. Megjegyzem, nem kötelező félreértéseket elkerülendő, de kredittel és díjjal is jutalmazzuk az oktatást, de nagyon sokat tanul belőle a doktorandusz, hogy ezért is fontos, hogy az oktatói közösség tagja is, hogy ezeket kiemelném. De akkor kérdezzük meg a doktoranduszokat, hogy ők miért gondolják úgy, hogy ez számukra ad valamit, vagy adott valamit, mi az az érték, amit kaptak, megérte egyáltalán, hogy nekiálltak. Csak azt jelezném, hogy egy jó doktorandusz az időnként elbizonytalanodik. Tehát az, amelyik nem bizonytalanodik el, ott valami baj van. Tehát most nem tudom, hogy ki hol tart ebben a hullámvölgyben, tehát időnként egy rendes doktorandusz megkérdezi magától, hogy van-e még értelme annak, amit csinál. Ha nem, akkor nem jól áll hozzá. És persze meg kell találni a választ a témavezetővel együtt, hogy van értelme. És én most kicsit kockáztatok,
van értelme, és kapott valamit, Csenge? Kezdjük az elején. Köszönöm szépen. Mindenképpen van értelme, mert ahogy tetszett mondani, a közösség tényleg nagyon-nagyon sokat segít. Bármilyen jellegű problémám van, hogyha megkérdezek valamit, legalább egy ötletet biztosan kapok azzal kapcsolatban, hogy ezt hogy kéne megoldani. Természetesen ezek az elbizonytalanodások, hát én még nagyon az elején járok, szóval nekem ez a lehetséges-e kérdéskör, ez még évek múlva fog kiderülni, szóval folyamatosan ott lebeg a levegőben, és igyekszem mindenképpen megtalálni azt, hogy ennek hogyan lehetne ez lehetséges, és próbálkozni. Tehát, hogyha úgy érzem, hogy bele is futok néha egy-egy zsákutcába, kisebb kérdéskörök mentén, akkor azt mindenképp meg kell próbálni másképpen, és tényleg erre nagyszerű közösség, a mesterséges intelligencia tanszék, mert ezer olyan ötletet kaphatok a többiektől, hogyha nekem esetleg valami nem jutott eszembe, akkor hogy oldaná meg valaki, aki esetenként teljesen más akadémiai háttérrel rendelkezik, mint én, vagy máshogy próbálna neki menni egy-egy problémának. Ugyanakkor, hogyha a többiek tesznek fel kérdést, hát ötletem az szokott lenni. Az, hogy ez mennyire hasznos számukra, az remélem egyre hasznosabb, ahogy telik az idő. Minden esetre mindenképpen szórakoztató problémákkal tudnak előállni. Jól értem, az a kérdés, hogy megírta, meg volt, aki nagyon más most erről beszélni, úgyhogy én már ennek a végén vagyok. Tehát ha minden jól alakul, én pár hónap múlva már nem leszek formailag egy doktorandusz, ami nagyon keserédes érzéseket vált ki belőlem. Szeretném azt egy kicsit hangsúlyozni egyébként, hogy itt hozzátenném a negyedik vint. Tehát itt a negyedik szereplő, aki nagyot nyer, az maga a doktorandusz, a hallgató. Ezt én nagyon tiszta szívvel el tudom mondani, hogy ez egy fantasztikus élmény, és az, hogy tényleg beintegrálja a tanszék a hallgatókat, ez ilyen apró dolgokban vettem észre, ami nekem nagyon tetszett, hogy az az oktató, aki nekem tartott órát BSC-n, MSC-n, akkor konzultációs szobára felmegyek, mint doktorandusz, úgy szóljuk meg a kollega. Amikor elmegyünk egy konferenciára, akkor szünetekben tényleg egyenrangú partnerként beszélgetnek velem, hogy hát lenne itt kutatási téma, nincsen nálad véletlenül pont egy ilyen eredmény, vagy részeredmény, amivel ezzel el lehetne indulni. Ez egy fantasztikusan felemelő érzés, hogy olyan emberek, akik már annyit tettek le az asztalra, és annyi ipari és kutatási eredményük van, ez tényleg felemelő. Ez szerintem ezeken nagyon-nagyon sokat adott a doktori alatt. És a nagy élvezettel hallgattam egyébként azt, hogy itt a PhD elején még vannak ezek a nyitott kérdések, hogy lehet ebből valami, és ezt én nagyon sokáig éltem a PhD alatt. Én ide is tehát már 18-tól végeztem ilyen olyan kutatásokat a statikus analízis irányába. 18-tól, és szerintem, vagy nem is feltétlenül attól, de mondjuk volt egy 3-4 éves periódus, amikor volt egy nagy szakmai eredményünk, tehát amit iparilag releváns volt. Az Ericssonban kaptunk nagyon pozitív visszajelzésre. Miután mi nyílt forráskódban dolgozunk, ezért sok más nagy vállalatos kaptunk pozitív visszajelzéseket a Apple-től, a Google-től, a Microsoft-tól, a hasonló egyéb garázs cégektől. És azt vettük észre, hogy ezt matematikailag bizonyítani, hogy tényleg ez egy mérhetően jobb eredmény. Éveken át keresztül küzdöttünk rajta is. Nekem megvoltak egyébként azok a pontok, amikor éreztem, hogy az eredmény nagy, és egy rangos folyóiratba el kéne tudnom ezt küldeni, és mindig többször is visszautasítást kaptunk, és ez egy nagyon izgalmas, egy vízválasztó pillanat volt, hogy meg tudjuk-e nyomni ezen a ponton, meg tudjuk-e találni azokat a matematikai, statisztikai modelleket, amikkel bizonyítani tudjuk ezt. És ennél felemelőbb érzés, mint olyan volt most
tavaly, amikor ezt Ottavába, Kanadába ki tudtuk vinni egy átcsillagos konferenciára, ez egy fantasztikus dolog volt, és ez a közös munka, a témavezetővel, a kitűnő munkatársakkal itt a tanszéken, ez egy felejthetetlen élmény, és nagyon remélem, hogy ennek én még tudok részese lenni, mert nálam is most már én is vesztek témákat, tehát vannak BSC és MSC és hallgatóim. Talán erre az eredményemre vagyok a leginkább büszke, hogy valahol tudom ezt én is tovább folytatni, és remélem, hogy fel tudok nőni ez a feladathoz én is. Ha én a megéri a kérdésre kell, hogy válaszoljak, akkor visszatérnék a kíváncsisághoz, ami már sokszor elhangzott is, és tanár úr valószínűleg megnyerni a fogadást, én is egy kifejezetten kíváncsi embernek tartom magamat, és itt az egyetemen lehetőség nyílik nem csak azokra a kérdésekre válaszokat keresni, amik a konkrét kutatási témához kapcsolódnak, hanem például része vagyok a kvantumkommunikációs projektnek is, amit szintén az egyetemen fut, ahol a doktori témámhoz kevésbé szorosan kapcsolódó, de szintén nagyon érdekes kérdéseken tudok dolgozni, illetve természetesen az, hogy az ELTE kooperatív doktori program keretében úgy kerültem az OTP bankhoz, ez is kifejezetten sok érdekes és számomra izgalmas kérdésre enged rá, hogy rálássak. Illetve, hogyha az említett elbizonytalanodások néha elő is fordulnak, akkor is ez a sokféle téma és sokféle inger, az mindig lehetőséget ad arra, hogy éppen egy olyan területre fókuszáljak, amihez aktuálisan éppen előjött egy ötlet, amin aktuálisan úgy gondolom, hogy ezt most előre tudom vinni tényleg jelentősen, és aközben mindig egy adott másik téma kapcsán mindig előjönnek újabb és ötletek, akkor is, ha éppen nem azon gondolkozom intenzíven, és ezt én kifejezetten jónak tartom. Meg a tanszéki közösséget is, itt, hogy említsem, akár így a konferencia szervezés, a Közép-Európai Kriptográfiai Konferencia, amit itt az ELTE-n tartottak talán 1 vagy 2 éve, annak a szervezésében is így részt tudtam venni, ami szintén egy kifejezetten érdekes és izgalmas élmény volt. Jó, hát ha már szóba került, ez fontos. Tehát nem csak vállalati projektlaborokban tudnak a doktoranduszok kapcsolódni kutatási csapatmunkában, közösségben feladatokhoz, hanem ez a kettő egyébként át tud fedni, hanem nagy európai kutatásfejlesztési projektekbe is bekerülnek a doktoranduszok, egyenrangú félként, tehát kutatói státuszban, és hát ebben az esetben elég elegáns bérezéssel. Tehát itt a karon úgynevezett projektalapú bérezést alkalmazunk, ami már összehasonlítható a piaci bérekkel is. Úgyhogy széles a skála, hogy ki milyen lehetőségekkel tud élni, nyilván az változik, de igyekszünk minden olyan lehetőséget felajánlani és biztosítani, ami vagy vállalati, vagy nemzetközi projektek formájában jelenik meg, és egyáltalán a nemzetközi kapcsolatrendszerről viszonylag kevés szó esett eddig, de azt gondolom, hogy itt már a konferencia esti sörözés az része a nemzetközi kapcsolatrendszernek, de a nemzetközi kapcsolatrendszer ez egy külön hozzáadott érték valószínűleg, hogy az adott területen a világ vezető kutatóival kapcsolat van, és a doktorandusz kapcsolatba kerül, aki ezekben a témákban, kutatásokban, a projektekben részt vesz. Na most miután lennének még ötleteim, hogy mivel foglalkoztassam az itt ülőket, de végül is nem róluk szól ez a mai alkalom. Ez egy felvezető volt, és körülbelül az első felét elhasználtuk a tervezett időnek. Én most abban bizakodom, hogy az itt ülők kellően aktívak, és kérdeznek. Az alapján, amit hallottak, meg az alapján, amit eleve meg szerettek volna kérdezni, most akkor átadnám a szót a érdeklődő doktoranduszoknak, hogy milyen kérdések jutottak eszükbe, akár a doktori tanulmányoknak a technikai részével kapcsolatban is, hogy hogyan tervezzék, hogyan készüljenek a felvételire, mik a követelmények, bármi ilyet is lehet, vagy az elhangzottakkal kapcsolatban, és akkor majd megpróbálunk válaszolni. Úgyhogy rajta, ki az első kérdező? Már is. Nekem rögtön így az egész elejére vonatkozóan lenne egy kérdésem a jelentkezéssel és a felvételivel kapcsolatban, hogy láttam az interneten, hogy olyan verziója is van a képzésnek, ahol az MSc első éve után lehet jelentkezni. Engem ez érdekelne, hogy
hogyan lehet készülni és javítani az esélyeket. Tehát, hogy azt gondolom, hogy a publikáció előny, TDK részvétel, külön díj helyezés, konferencia részvétel, hogy tehát gondolom, hogy azt nem fogja tudni megmondani, hogy ez megvan, akkor biztos, de mi az, ami ha ez megvan, akkor nagyon valószínű, hogy... Hát majdnem meg tudom mondani, mert hogy ezt a szabályt tavaly, akkor elárulom, az én kezdeményezésemre implementáltuk egyedül az eltén. Tehát nincs erre máshol lehetőség, erre csak az informatika doktoriskolában van jelenleg lehetőség az eltén. A Nemzeti Felsőoktatási Törvényt módosították, és a törvény megnyitotta a lehetőséget, és nem sokkal később mi szabályzatot módosítottunk, egyetemit, mert különben nem megy, felülről lefelé halad a dolog. Törvény, egyetemi szabályzat, kari szabályozás, vagy hát doktoriskola szabályozás, és ez megtörtént. Tehát ha megkeresi a honlapon a doktori iskola működési szabályzatát, abban explicit feltételrendszer van már, levezetve egy sorozatból, hogy ez hogy működik. Röviden és tömören nem előny a publikáció és a TTK, hanem követelmény. Tehát ez a párhuzamos lehetőség, ez nincs nyitva mindenki számára, mert nem akarjuk bajba sodorni a hallgatót. Hát ha valaki nagy ambícióval ám, de túl korán ugrik bele, az senkinek nem lesz jó. Ha valakinek van már valamilyen publikációja, valamilyen eredménye, akkor érdemes. Akár a BSc lezárásával, tehát akár a mesterképzés megkezdésével egyidejűleg el lehet kezdeni a doktori képzést, tehát még csak meg se kell várni a mesterképzés első évének a végét, nem ezen múlik, azon múlik, hogy van-e már valami eredmény, amire ez reálisan építhető. Ugye a kimeneti követelményünk az 2 piros pontos cikk. Ez egy kicsit bonyolultan, minimum, de hát inkább 10 cikk összesen, vagy 6, tehát egy cikk egy eredmény. Ezt nem tudom, kutatásmódszertanból szoktam mesélni, hogy egy cikk egy eredmény, legalább egy eredmény. Tehát, hogyha már legalább egy eredmény van, ami közelít a piros ponthoz, tehát akkor már nincs nagy kockázat, mert ugye 6-7 eredmény, és abból 2 kiemelt, és ha egyik megvan, akkor már, ha nincs nagy kockázat, a második már meg lesz magától is. Kis túlzással. Jó? Tehát a helyzet az, hogy ilyenkor lehet ezt elkezdeni, de egy dologra vigyázni kell. Azt kérte az egyetem a központi szabályozás oldaláról, ezt tudtuk is, hogy komplex vizsgázni nem lehet MSc diploma nélkül, mesterdiploma nélkül. A komplex vizsgáról nem tudom mennyit tudnak, de az a fél úton van. 2 év után van egy komplex vizsga, 4 fél év után. Most nem nehéz kiszámolni, hogyha valaki elkezdi a mesterképzést, és aznap kezdi el a doktorit, akkor kicsit szűk a történet, mert hogy komplex vizsgára hónapokkal korábban kell jelentkezni, mint az megtörténik. Márpedig ez azt jelenti, hogy vagy 3 fél év alatt szerez mesterdiplomát, és akkor tud jelentkezni a 4. fél év közepén komplex vizsgára, vagy hát valamit játszani kell, passzív fél év segít. Tehát a doktoriba beiktat egy passzív fél évet, és akkor van ideje elérni a mesterdiplomával a komplex vizsgára jelentkezést. Elég bonyolult volt a válasz, de elég konkrét, azt hiszem, hogy ez a dolog összehozható. Ráadásul nem kell 2-szer 120 kreditet szerezni, a mesterképzés 120 kredit, a komplex vizsgáig is 120 kredit van a doktori képzésben az első 2 évben. Ezt nem kell duplázni, mert úgy találtuk ki a szabályokat, hogy keresztbekasba elismerjük a krediteket a mesterképzés és a doktori között. Tehát lehet, hogy több mint 120 összesen, de biztos nem 240 az első 2 év. Válaszoltam mindenre, vagy újabb kérdései támadtak? Az a legjobb persze. Hát igazából 2. Az egyik, hogy a piros pontos cikk az a Q1-es cikk? Nem. Ennél sokkal engedékenyebb a rendszer, de bonyolult a válasz. Megint csak a képzési terv és a doktori iskola működési szabályzatra hivatkoznék. Ott van egy meglehetősen bonyolult specifikáció, hogy mi számít. De a Q1 az jó. A Q1 az biztos Szuper. jó. Az A-csillag meg, hát az A-csillag, nem tudom, tudják-e mi az A-csillag, el szoktam mondani egyébként a mesterhallgatóknak. Az A-csillag az még a D1-nél is jobb. Ha D1 ugye a legjobb 10%, az A-csillag az 7,4%, a konferenciák között valami ilyesmi. Tehát a konferenciák legjobb 7,4%-a az A-csillag. Tehát az A-csillagot én nagyon-nagyon díjazom, hogy valaki olyat elér. Ráadásul egy konferencia megjelenés hatása, láthatósága, egy A-csillagé, az szerintem valószínűleg sokkal nagyobb, mint akár egy D1-es vagy Q1-es cikké. És azzal ne törődjenek, hogy a magyar tudománymetrikai rendszerben melyiket hova értékelik, az egy dolog. A-csillag, jó? Ez nagyon fontos, nagyon jó eredmény. De ha van egy Q1, az fantasztikus. Nem kérünk Q1-et. Egyébként van olyan doktori iskola az eltén, ami azt mondja, hogy legalább 3 Q1-es cikk első szerzője és hasonlók. Nálunk nem számít, hogy hányadik szerző, hány szerző, semmilyen nincs. Van ez a piros pontos, egy kicsit bonyolultabban utána, tehát sokkal megengedőbb a dolog.
Köszönöm, és még egy kérdésem lenne, hogy külső témavezető az mennyire? Hát külső témavezető attól függ, hogy mennyire külső. Tehát a Hunren kutatóintézetei közül 3 is van, ahonnan ha témavezetője van, akkor az nem külső, hanem együttműködés. Igen, Staki, oda nem kell még egy témavezető, a Stakis témavezetőt elfogadjuk, mint egyetlen témavezetőt. Ugyanez igaz a Rényire és a Wignerre. Köszönöm, és még egy utolsó kérdésem lenne, ez mondjuk talán másokat is érdekel, hogy a képzés struktúráját hogy képzeljük, hogy az első 2 évben tárgyakat is hallgatunk a kutatás mellett, és krediteket szerzünk, akkor a második év végén van egy komplex vizsga, és az utolsó 2 évben csak a kutatás van, és a védésre készülés? Majdnem, de lehet, hogy itt majd a doktori hallgatóknak is, hogy csak hogy foglalkoztassuk őket, átadom a szót, hogy ők hogy látják ezt. De valóban van egy viszonylag bonyolult szabályrendszer, hogy milyen típusú kreditből hányat kell minimum, és hányat lehet úgy megszerezni maximum, hogy ez beszámít. Ráadásul az első 2 évben, illetve a második 2 év 120 kreditjében. Van egy minimum az úgynevezett tanulmányi kreditekre, és ez az első 2 évre vonatkozik, de annak van egy maximuma is. Azért, hogy nehogy valaki a kutatást túlságosan háttérbe szorítsa, és akkor csak tanulással akarja. A doktori kutatásról szól. Persze kell tárgyakat fölvenni, de azokat, ami kell a kutatási témához. Tehát ez egyébként megint a mi specialitásunk többé-kevésbé, mert a tanulmányi krediteket sikerült kordába tartani, lenyom, korábban sokkal több volt, pontosan azzal a célral, hogy a kutatásra fókuszáljon a hallgató. Tehát gyakorlatilag 4 tárgyal le tudja a tanulmányi krediteket az első 4 fél évben, 4x6 kredittel, ez a minimum, amit teljesíteni kell, és abból ráadásul egy kötelező a kutatásmódszertan, úgyhogy lehet oktatásmódszertant is fölvenni, hiszen oktat, és akkor marad még 2, lényegében a 2 komplex vizsga felkészítésen, el is fogyott a 4 tárgy, ha akarja, több nem is kell. Tehát minimálisra van visszafogva a tanulmányi kötelezettség, mármint a kurzus típusú. A kutatás ugyanis nem kurzus típusú készség, hanem azt a témavezetőtől tanulja el, mint a középkori cipészimas a cipésztől. Tehát ezt így lehet elképzelni, az együtt dolgoznak, és akkor ugye eltanulja. Újat alkotni attól lehet megtanulni, aki tud újat alkotni. Vele együtt dolgozva. Erről szól a doktori képzés. Jó, és kevésbé a kurzusokról. De kurzusból annyi van, hogy Dunát lehet vele elkezdeni. Tehát ha szeretne kurzusokat fölvenni, rengeteg temérdek kurzus van, amiből válok. Köszönöm szépen. Tanulmányi út megtervezése jó, csak a doktori hallgatóktól is hallja azt, amit én itt kezdtem mondani. Hogy történt ez? Hát ez egy, ha tippeket lehet adni, ez jó egyébként, tehát én 4 darab ilyen tárgyat vettem föl, ahogy a tanár úr mondta, amiből egyébként nagyon sok kreditet lehet szerezni, és nagyon tanulságos, nagyon-nagyon sokat lehet tanulni az oktatásból. Tehát én programozás nyelvek C++ kurzust viszek már igen régóta, fél évente 2 kurzus szoktam vinni, tehát ez egy fél évente 8 kreditet tudok szerzni ezzel a 2 darab kurzusra. Tehát, hogy kurzusonként 4 kredit, ha jól tudom. Én ma szóltam rá a Kristófra, hogy túl sok az oktatási kreditje, tehát bátran oktasson, de nem számítjuk be mindent. Tehát mert arra meg van szintén egy maxi. Jó? Ugye? Igen, ez így igaz. De egyébként, tehát, hogy már csak azért is nagyon megéri oktatni, mert mondom, ez egy nagyon tanulságos folyamat, és amit most utóbbi időben feltűnt nekem, amire nagyon jó, hogyha magasra épülne a piramis, és a témavezetőnek olyan nagyon sok ötlete lenne, hogy már a doktorandusz is túlcsordul, itt lehet újabb tehetségekkel találkozni, újabb hallgatók, akiknek ezt szintén tovább lehet adni, tehát ez erre is nagyon jó. És a kutatásból kell ugyebár szerintem a krediteknek a túlnyomó részét ugyebár teljesíteni, és itt lehet, tehát sok mindenből lehet kreditet szerezni. Lehet abból is kreditet szerezni, hogy mondjuk az ember elmegy egy szakkollégiumba tartani egy 45 perces szakmai előadást. Vagy akár, hogyha egy ipari partnerre együtt kutat, és annak az ipari partnernek vannak belsős konferenciái, oda is el lehet menni. Lehet posztert küldeni konferenciáskor, vannak innentől kezdve határa csillagos ég, tehát lehet menni konferenciára, ezek mind-mind kreditet érnek, valamint ha előfordulna az, hogy az ember kutatást végez, de még nem jut el oda, hogy ebből egy tényleges eredmény legyen, tehát még nem írta meg belőle a cikket,
vagy a konferenciára még nem küldött be semmit, akkor lehet kapni konkrét eredménnyel nem járó kutatásért is lehet kreditet szerezni. Tehát ez szerintem rendes munkával ez a kredit nem szokott, én nem éreztem szorongatónak a tanulmányom folyamán. Igen, a másik két doktori hallgatót is megkérdezik, hogy ők hogy élték meg, vagy hogy élik meg a tanulmányi utat, meg ennek a tervezését, de azért azt, hát talán ezt nem ijesztgetésül, hanem biztatásul mondom, hogy a doktori hallgató abban a kitüntetett helyzetben van, hogy egy olyan kollégánk, akivel kivételezünk. A doktori hallgatótól ugye ajánlott módon heti 4 óra oktatást várunk el, egy tanársegédtől 12 kontaktórát, tehát egyenrangú kolléga egy tanársegéddel mindenben, de hát egy kivételezett helyzetben van, mert csak 4 óra és nem 12. Most ebből így vezetői és témavezetői fejjel, és amit Hollandiában láttam, most elnézést, ott még inkább igaz, az következik, hogy a doktori hallgató éjjel-nappal kutat, hát semmi más dolga nincs. Ráér éjjel-nappal kutatni, ez is egy kivételezett helyzet, ez még egyszer az életben nincs az egyetemen, ugye Sanyi? Tehát ez utoljára akkor van, amíg az ember doktori hallgató leginkább. Úgyhogy ezt tudja hozni a doktori hallgató, hogy teljesen kutatási dolgokra koncentrál, és az oktatás tulajdonképpen arról szól, hogy ő abból is valóban tanul, és bekapcsolódik a közösségbe. De akkor a tanulmányi útról esetleg csendben, hogy mit és hogyan. Hát őszintén szólva engem egy kisebb sokként ért, amikor megláttam még a doktori jelentkezésnél azt a szépséges táblázatot, hogy hogyan tervezem eltölteni az óráimat, amikor majd itt doktoranduszként létezni fogok. Ott szépen a táblázatban segítségként be van írva, hogy melyik fajta tevékenységből hány órát kell legalább véghez vinni, és talán azt hiszem még az is valahol ott van, hogy maximum mennyit lehet. Ebben nem vagyok egészen biztos, de szerencsére legalábbis én úgy tudom, hogy ezek akkor még irányelv szintjén működtek, mert 4 évre előre remélem, hogy ebben megerősítenek, de azt, hogy egészen pontosan hány órát és hány kreditet fogok a különböző tevékenységekkel tölteni, azt elég nehéz megjósolni. Mert igen, a kutatási tevékenységben olyanok is benne vannak, hogy hány cikk lesz, mert a megjelenésekért is át lehet számítani kreditbe, meg hány konferenciára küld be az ember posztert, ebből hány lesz külföldi. Hát igen, én azt a táblázatot elég sokat nézegettem. Szerencsére kaptam segítséget az alapján, hogy a többiek előttem hogyan terveztek ezzel, és egyelőre azt hiszem, hogy tudom tartani, jó, 2,5 éve vagyok itt, ez a második fél évem, de az előzőben hoztam azt, amit megterveztem. Igen, alapvetően a tanórákkal kapcsolatban az egy vicces dolog, hogy ott van a bőségzavara, tehát egy csomó minden olyan tantárgy volt, amit nagyon szívesen fölvettem volna, és ezek közül választani egy párat úgy, hogy ne csorduljon túl az órarend. Igen, én ennek még eléggé az elején vagyok, valószínűleg többiek tapasztalatai valahol relevánsabbak lesznek. Hadd erősítsem meg, tehát a doktori felvételi pályázati anyag része egy kutatási terv. Én ezt mindenkinek javaslom is, hogy témavezetőt kell találni, jó témavezetőt, jó csapatot, aki jó kérdés. A témavezető legfontosabb feladat, hogy a kutatási kérdés jó legyen. A legnehezebb dolog, ami vízválasztó, hogy mi a kutatási kérdés, és ez jól van-e megfogalmazva. Ha a kérdést már tudjuk, akkor az már fél siker, akkor már válasz is meg lesz. Jó, tehát erre nagyon érdemes odafigyelni, hogy mi a kutatási kérdés, nem véletlenül tettem föl ezt újra, és hogy kell hozni egy kutatási tervet, és kell hozni egy várható eredmény elképzelést a felvételi vizsgára, hogy mi a várható eredmény. Kis fantázia kell hozzá. Hogy mi sikerül nekem 4 év múlva. Mi az én ambícióm, hogy mi az áttörő eredmény, ami 4 év múlva meg lesz. Ezt meg fogom kérdezni a felvételin. Emlékezzenek rá, megkérdezem. És akire jól válaszol, már föl is vettük. Nagyjából ezen múlik a felvételi sikere, hogy valaki jól válaszol-e arra, hogy tudja, hogy mit szeretne a doktorival elérni. De csak hogy érzékeltessem Csenge
álláspontját, hogy ezek tervek és változnak. Tudni kell, hogy a doktori felvételére behozott kutatási tervnek egy részletes, alapos, átdolgozott, kidolgozott változatát, ez része az első fél éves követelményeknek, az első fél év végére kell elkészíteni, teljes irodalomkutatással, mindennel. Tehát az első fél év végén már más a feladat, mint fél évvel korábban. Aztán a harmadik fél év végére, ha jól emlékszem, akkorra kell egy újabb verzió, amiben már biztos megint valami más van, mint nyilván egy évvel korábban volt. És a végén azzal szoktak jönni a doktori hallgatók, hogy most ők bajban vannak. Ugye eltelt 5 év jellemzően a védésig, de lehet, hogy 6. Adja be a doktori dolgozatot, megvannak az eredmények, és hát a doktori dolgozat címe az lenne, hogy na de hát ez nem az, mint amit én beadtam a felvételinél, hogy mi az én doktori kutatási témám, ez nagyon más. És akkor én azt szoktam mondani, hogy kedves kollega, ha nem tudod megmagyarázni, hogy egy ugyanaz, akkor nem érdemelsz doktorit. Jó, tehát nyilvánvalóan más, de ha nem tudod megmagyarázni, hogy miért ugyanaz, akkor baj van, akkor nem jár a PhD. Úgyhogy ezt úgy kell érteni, hogy ugyanazt a témát viszem végig, hogy az persze sokat változik, de valahol megvan benne egy koherens történet. Hogy a témavezető is normális esetben állandó végig, ugyanis ez egy bizalmi viszony, tehát a témavezető-hallgató kapcsolat az egy bizalmi viszony. És hogyha ez megtörik, az nagy baj, ez egy kivételes eset, általában nem szokott sűrűn előfordulni, és akkor néha a hallgató félreérti ezt, hogy ilyenkor mit lehet tenni és mit nem, és jön a doktori iskola vezetéshez, és azt mondja, hogy hát a doktori iskola, a témavezetőmmel kialakult egy konfliktus, amit nem tudtunk feloldani, és akkor most kérek egy másik témavezetőt. Most ez így nem működik. Tehát a témavezető doktori hallgató kapcsolat az olyan, hogy van, talált a hallgató egy témavezetőt, és a témavezető egy hallgatót, egymásra találtak, vagy nem. És hogyha váltani kell témavezetőt, az ugyanígy történik, hogy én nem tudok kijelölni témavezetőt, mert melyik témavezető az, aki egy adott, eddig más témavezetővel kutatott témához hozzárendelhető és parancsra, akkor azt témavezeti. Ez nem létezik. Tehát azt értsék meg, hogy itt a kutatási témát, a csapatot, a témavezetőt, mindent jól meg kell választani, és úgy kell jelentkezni, mert akkor van siker, hogy ez a választás jól átgondolt az elején. No? És akkor hallgatói út. Igen, itt még a 4 évre előre tervezés nehézségeihez kapcsolódóan arra még biztatnék mindenkit, hogy aki kooperatív doktori pályázatot tervez, az kellően általánosan, de azért nyilván a pályázat követelményeinek megfelelően, de úgy fogalmazza meg, mert ott fél éves lebontásban a 4 éves időtartamra előre meg kell tervezni a pályázatban, hogy hogyan fog zajlani, mind vállalati, mind egyetemi részről a kutatás. Úgyhogy ez valóban egy igen nehéz és elgondolkodtató feladat. Illetve ahhoz annyit tennék még hozzá az oktatáshoz, hogy ha jól tudom, akkor az első 2 év során összesen 6 heti 1,5 órás gyakorlattartása az, ami a maximális kreditszámot így kitölti. Ugye ez csak, hogy konkrét számok is elhangozzanak. És igen, ezentúl azt hiszem, hogy minden más elhangzott már. Jó, még annyit, hogy idén változtak a kooperatív doktori képzés szabályai, de mostanra nagyjából az látszik, hogy bátran vállalható. Jó, mert voltak mindenféle hírek, hogy nem sikerül, ezt kell visszafizetni, azt kell visszafizetni. Ez most már mind tisztázódik, hogy nem. Úgy tűnik, hogy van egy kvóta, amit az egyetemnek teljesítenie kell, és addig, amíg azt teljesíti, addig nem egyénileg kérnek számon bárkin is bármit. Ugye egy igazi doktori témában mindig ott van a kudarc lehetősége, mert az nem jó kutatási téma, amiről biztosan tudjuk, hogy meg lehet csinálni. De persze, ha jól tervezik, jó a témavezető, akkor biztosan sikerül, félre ne értsék, de egy igazi kutatási téma, ugye Kristóf is itt említett, hogy volt pillanat, akkor nem látta, hogy meg lesz a megoldás, de meglett ez a válasz, de meglett. Tehát mindig van némi kockázat, de ezt a kockázatot ne tessék túlértékelni. Tehát ezek kezelhető kockázatok, főleg, ha jó a témavezető. Tehát a KDP-nél se kell megijedni, a kooperatívnál se, és ez itt egy bejáratott történet nálunk, a karon. Meg kell mondjam, most lehet, hogy titkot fecsegek ki, a többi kar gondban van. Ugyanis az történt, hogy az egyetemnek biztosított állami ösztöndíjas helyekből a fenntartó kikötötte, hogy milyen arányban kell legalább hány kooperatív doktori képzéshelyet kell biztosítani.
És a kooperatív doktori képzés most kétféle lehet, vállalati vagy kutatói utánpótlás, tehát tanársegédi, de mindenképpen másfajta gondolkodást igényel, mint egy nem kooperatív doktori képzés. Úgyhogy most úgy tűnik, hogy ami nálunk bejáratott, az máshol kevésbé ismert. Nálunk, ahogy Sanyi mondta, az Európai Innovációs Technológiai Intézetnek a projektje keretében 2012 óta vannak ipari vállalati doktori kutatási ösztöndíjas helyek, és ennek a mintájára hozta létre egyébként a magyar állam, pont az EIT ipari doktori mintája volt az egyik indulópontja annak, hogy létrejött a kooperatív doktori program első változata pár évvel ezelőtt. Azóta többször változott, most egy legújabb változat van, de bátran tessék kérni a kooperatív doktori program helyet, mert rangsorban megadhatják, hogy leginkább kooperatívos szeretnék lenni, ez egy külön kategória, és most ebből sok van, és ráadásul a többi kar nem biztos, hogy fel tudja használni. Tehát, hogy lehet, hogy számunkra különösen sok kooperatív hely lesz, tehát mindenkit biztatnék, hogy kérje. De ha nem fér bele a kooperatív kvótába, akkor mondhatja, hogy második helyen elég nekem egy sima állami ösztöndíj is, akkor ott vesszük figyelembe, ha a kooperatívan nem, rangsorban nem fér bele. És ha netán az állami ösztöndíjba se férne bele, akkor még mindig ott van egy menekülő út, hogy önköltséges, bár eddig elég jól álltunk tavaly előtt mindenki, aki kért állami ösztöndíjat, meg is kapta, aki arra érdemes volt, úgy értem, tehát a felvételi sikeres volt neki. De akkor még mindig van egy harmadik eset, ha idén kevesebb lenne valamiért a hely, mint a jelentkező, hogy azt mondja, hogy önköltséges, és akkor még mindig nem biztos, hogy így marad, mert fél év múlva felszabadul valahol egy hely, egy állami ösztöndíjas hely, és akkor ő azt megpályázhatja a felszabadult ösztöndíjat. Tehát nagyon sok útja van annak, hogy valaki hogy végzi el, és milyen helyre pályázik. De erre vissza lehet kérdezni bátran, ha ez gyors volt. Jó, de mindesetre kooperatív volt, aki csak teheti, pályázzon, mert azért most egy nagy lehetőség idén. Lehet, hogy sokkal több lesz, mint volt korábban. Jó, további kérdés, hogy most már van jó sok kérdés. Köszönöm. Így a KDP-re rákanyarodva, ugye azt hallottam, hogy ez havi 400 000 forintról lecsökkent 250 000 forintra. Ez még a mai nap is így van-e? Igen, tehát valóban csökkent a kooperatív ösztöndíj, sőt, úgy az ipari konzulensek, mint a belső témavezetők korábbi díjazása megszűnik. Tehát kisebb a pénzkeret, viszont több a hely. És továbbra is igaz az, hogy csak akkor működik a kooperatív, ha vagy egy vállalat, vagy az egyetem maga kutatói utánpótlás címén legalább félállásnyi állást is ajánl. Ugyanabban a kutatási témában. Tehát nem arról van szó, hogy valaki pizzát hord egy vállalatnál fél állásban, és akkor kooperatív, hanem nem a vállalatnál is azt a kutatásfejlesztési feladatot kell végezze, ami egyébként a kutatási témája a doktori képzésben, tehát ez így kapcsolódik. Na most én megtehetem szemtelenül, arra biztatnám a vállalatokat, hogy legyenek szívesek és kompenzálják az ösztöndíj csökkenését. Tehát félállásban ugye alkalmazza a cég a hallgatót, és az, hogy 400-ról 250-re csökkent az ösztöndíj, az nem tragédia, ha a vállalat meg többet ad bérbe a félállásra. És miért ne? Ezt azért merem mondani, mert az EIT programban egyébként a vállalatok adták a pénzt felét. Mármint a hallgatónak. Tehát egyáltalán nem szokatlan a mi partnereinknek, akik abban részt vettek, hogy kvázi megduplázzák azt a pénzt, amiről szó van. És ez leginkább nálunk értelmes üzenet. Most gondolj el a bölcsészkart, aki gyakorlatilag eddig nem nagyon találkozott kooperatív programmal, hogy ők erre hogy tudnak reagálni, és mi módon, hát törik a fejüket. Megjegyzem, én mindig adom nekik bátran a tanácsot, hogy minden olyan téma jó, aminek társadalmi, gazdasági, együttműködési modell impaktja van, és az bölcsészettudományi területen is létezik. Tehát ez egy nagyon jó dolog, hogy ez ott is elindul, mert egy igazán vezető egyetem az a 70-es évek óta gyakorlatilag szakterülettől függetlenül ebben gondolkodik, hogy a saját regionális társadalmi gazdasági környezetének a innovatív motorja, függetlenül a tudományterülettől. És ez az egész történet erről szól. Ez a szerepe. Jó? Tehát biztatnám, ne aggódjon, a vállalat biztos többet ad, mint korábban, és kikompenzálja az ösztöndíjat. Ezt én merem ígérni, mert nem én adom a pénzt. Én hozzászólnék egy pár szót, és talán az is segít, hogy különböző EU szabályzatok miatt nálunk ki is lesz írva a bérsáv szerintem különböző részeken, szóval ez lehet, hogy segítséget fog adni egy pár hónap múlva. Igen, de ez a bértranszparencia elve, amire utal a kolléga, igen. Jó, további kérdés? Egy olyan kérdésem lenne még, hogy milyen
ösztöndíjakat lehet még igénybe venni KDP mellett, mert azt hallottam, hogy az állami doktori ösztöndíjat elveszik, tehát azt nem lehet, de milyen mondjuk kari ösztöndíjat, vagy mondjuk e-köpöt, vagy bármit lehetne mellette. Ugyan veszi föl itt a kolléga a válaszaimat, de akkor is kikotyukom a titkot, jó? Tehát volt erről egy diskurzus egyetemi szinten, egyetemi doktori tanács, és annak egy bizottsága szintjén, ahol nekem nagy öröm részt venni ezeken az üléseken, a doktoriskolát képviselni, és én ott elég konkrétan azt az álláspontot foglaltam el, hogy mi nem fogjuk korlátozni a KDP-vel párhuzamos ösztöndíj lehetőséget. Volt egy olyan ötlet, erre utal gondolom, hogy aki KDP-t kap, az úgyis sok pénzt kap másokhoz képest, mert ugye alapösztöndíj az kevesebb. Én meg azt gondolom, hogy nem, semmiféle ilyen egységes egyetemi korlátot mi nem alapítunk. Úgyhogy most az az egyetemi álláspont, hogy doktori iskolák, karok maguk szabályozzák, hogy szabad-e párhuzamosan ösztöndíjhoz jutni máshoz, vagy nem. Amíg engem lát, addig szabad. Jó? Ez informatikai karon. És van egyébként kari ösztöndíj is doktoranduszoknak külön a kar forrásából. Aztán van olyan ösztöndíj, hogy kiválósági ECOP ösztöndíj. Ott lehet, hogy korlátozottak a lehetőségeink beleszólni, de én ott is amellett fogok kiállni, hogy lehessen párhuzamosan a kettő. Nem biztos, hogy az ECOP kiírásban nem kerül bele olyan, hogy nem, de akkor még lehet még harmadik, negyedik, és ott nem fog belekerülni korlát. Ami rajtunk múlik, nem lesz korlát. Jó, tehát ezek kompozicionálisak lesznek, jó? Amit csak lehet. Olyan kérdésem lenne még, hogy a KDP-nél, hogyha valaki mondjuk abba hagyja, akkor milyen visszafizetési kötelezettsége lesz? Hát ugye ez volt a másik rémhír, hogy akkor vissza kell fizesse ő azt, amit ő kapott, meg még a képzésére kapott itt, nem tudom, 12 milliót, vagy valami egészen extrém összeget. Cáfolom, jó? Röviden és tömören, ennek a nagy része rémhír, félreértelmezése jogszabálynak az egyetemi doktori önkormányzat bogozta ki a választ, tehát őket idézem, ők azt mondják, hogy nem egyénileg van visszafizetési kötelezettség, hanem egy olyan van, ami egyébként eddig is volt, tehát hogyha nagyobb arányban vallunk kudarcot, mint eddig, ugye nem mindenki véd, bizonyos arányban sikeresek a védések, és hogy ennél nagyobb arányban van kudarc, na akkor kérik számon, hogy mitől csökkent a sikerességi ráta, és a különbségre kérnek az egyetemtől visszafizetést. És nem kötelező, hogy az egyetem akárkire is ezt áthárítsa. És aki nem önhibájából szenvedett kudarcot, tehát ha valaki önhibájából semmit se csinált és kudarc, akkor azt nem fogom védeni, de aki önhibáján kívül nem tudott védeni, azt nem fogjuk olyan helyzetbe hozni, hogy ki bármit vissza kellene fizetni. Jó, ezt tudom igen. Mi számít önhibán kívülinek? Hát nézze azt, hogy a kutatási eredményt valami dolgozott keményen és nem érte el, ez nem feltétlenül olyan, hogy erről maga tehet. Ez benne van a pakliban. A túlsűrűn nem, mert azért a nagy arányban sikerül a dolog. Tehát, de még ezt se gondolom, hogy a doktori hallgató hibája feltétlenül, vagy az lenne, hogy nem ért el az eredményt. Itt arra gondolok, hogy valaki tulajdonképpen semmi nem akadályozta az illetőt, csak a lábát lógatta, felvette az ösztöndíjat, aztán azt mondja, hogy jaj, nem sikerült. Hát na az azért egy erősen problematikus eset. Jó, de hát nem ezt várjuk. Nem is jellemző egyébként. Tehát ez nagyon ritka, hogy egy doktori hallgató, aki jelentkezett doktori képzésre kellően motivált, az ne törekedne eredményre. Ugye mondtam, hogy éjjel-nappal kutatnak, ez a jellemző, tehát nincs itt semmi probléma ezzel a dolog. Ugye elhangzott, hogy volt pár sikeres doktoranduszon, volt pár sikertelen is. Tipikusan, tudom én, ha az illető Basia egyszerűen elment külföldre, ő meg utána ment, és vállalt egy jó állást mondjuk Microsoftnál Seattle-ben, és emiatt nem folytatta a doktoriát. Hát ez úgy gondolom, ez inkább önhiba. De a Microsoft fizet ilyenkor. De abból a fizetésből meg vissza tudta volna fizetni az összeget. Tehát ilyesmire kell gondolni. Egyébként itt szeretném felhívni a figyelmet, hogy én úgy látom, hogy a legnagyobb kockázat bármilyen doktori képzésben és bármilyen módon a motiváció elvesztése. Tehát mindenki gondolja át, mielőtt belevág, hogy 4, 5, 6 éven keresztül ő kellően prioritásként fogja kezelni ezt a kutatási témát. Tehát megvan benne ez a kíváncsiság, megvan benne ez az elhatározás. Régebben azt mondtam, ez ma már nem igaz,
De régebben azt mondtad, hogy jó fizető állás, család és doktori közül csak 2 lehet választani egyszerre. Ez ma már nem így van, mert Kristóf ugye 2 gyermekes apa, miközben egy jó Ericssonos állás mellett most fog védeni, tehát ez se igaz természetesen, de mindenki gondolja át a motivációját, amikor belecsap ebbe a dologba. Ez a legnagyobb rizikó, én úgy látom. A motiváció elvesztése, minden máson az a tudományos közösség, amit itt a kar alkot, tud segíteni. Jó, további kérdés? Még egy utolsó kérdésem lenne, hogy ha valaki doktori hallgatóként tanítana itt az egyetemen, akkor mennyi a maximális tartható gyakorlat? Nincs formalizálva, hogy mennyi a maximális, de ha én vagyok a témavezetője, és elkezd túl sok órát tartani, akkor azt én nem engedem. Jó? Ilyen egyszer. A témavezető sok mindent tud irányítani, vagy rossz irányba vinni, remélhetőleg nem, de a témavezetőkkel is foglalkozunk néha legalább annyit, mint a hallgatókkal, hadd áruljam el, hogy jó irányba vigyék a dolgokat, ha új témavezető, akkor különösen. Nem, de a heti 4 óra az ajánlott jó, tehát azért ez egy útmutató. Tehát a heti 4 órát néha túllépik a doktoranduszok, 6, de ha már 6 fölé mennek, akkor én szoktam szólni, hogy ez sok lesz. Jó, van olyan demonstrátor, aki heti 12-16 órát tart, azt meg nem is értem. Én olyankor is szoktam olyat mondani, hogy na de egyszer volt Budán kutyavásár, ezt nem engedjük. Tehát ezeket érdemes észszerű korlátok között tartani. Én azt is szoktam mondani, hogy én végzős hallgatóként heti 8 órát tartottam, és hát mit képzel a hallgató, hogy többet akar tartani? Annak idején én tartottam, ezt mégse tűrhetem. Tehát a heti 8 óra az tényleg egyfajta plafon a szemembe, de a 4 az ajánlom. Jó, de nem kell, a 4 sem kötelező, mindig van, de nagyon ajánlom, mert az viszont segít. A heti 4 óra az az a szint, ami segít inkább, mint gátol, és hát mindig van olyan hallgató, akinél meg azt mondom, hogy jó, megértem, hogy nem tart órát. Tehát gondolja, hogy van olyan doktori hallgató, aki nagyon introvertáltan kutatáscentrikus, és igazából nem tud jó órát tartani, ahhoz új bőrbe kéne újjászületnie. És ezt akkor nem kell erőltetni, mert minek? Tehát ezért mondom, hogy nem kötelező. Ráadásul nálunk kredit is jár a óratartásért, oktatási kredit, és még fizetünk is érte. Na most más helyeken vagy csak az egyik, vagy egyik se, csak hogy értse. Tehát ez egy informatikai kari specialitás, hogy pénz is, paripa is, fegyver is, és még valami, hogyha van egy eredménye, és az publikálható, akkor még eddig nem fordult elő, hogy azt mondtuk volna, hogy nem finanszírozzuk a publikációt itt a karon. Teljes egészében. Ez az Open Access díjra is igaz, és a konferencia publikációkra is igaz. Tehát olyan nem tud lenni, hogy nem tudja az eredményét publikálni, de ez egyébként, hogy félre ne értse, nagy vállalás, mert egy publikációnak a létrejötte, akár konferencia, akár Open Access, ezek milliós tételek, darabja. Tehát egy konferencia részvételi költség, repülőjegy, most nagyon tartok a kerozinárától, tehát repülőjegy, szállás, regisztrációs díj, napi díj, meg én nem tudom mi, villamosjegy, a végén, egyébként még a villamosjegyet is haza kell hozni, azzal is el kell számolni, csak hogy világos legyen, darabra mindegyiket külön-külön, csak hogy legyen mit csinálni az adminisztrációnak egyesével lekönyvelve villamosjegyeket. Tehát a helyzet az, hogy ezek ilyen nagyon nagy tételre áll össze egy konferencia, úgyhogy azért meg kell gondolni, hogy hova. Előzetesen kérünk olyat, hogy mielőtt beküldi a hallgató, mi a témavezető társszerzővel előre kér egy doktoriskola vezető és dékáni támogatást, hogy ha elfogadják, ugye ez a feltételes mód, ha elfogadják a cikket, ha sikerül, ő kéri, hogy erre az esetre mi adjunk egy garanciát, hogy adjuk a forrást hozzá, és ezt megvizsgáljuk, hogy észszerű-e, vagy azt mondjuk, hogy inkább máshova küldje, mert nem oda kéne. Mondjuk azt nem nagyon szoktam szeretni, hogyha valakinek csak Las Vegas-i konferencia jó, vagy Honolulu, vagy én nem tudom mi, vagy Bangkok szokott még nagyon kedvenc hely lenni, Bangkoki konferencia. Hát általában az nem indokolt, hogy csak oda küldhető, viszont horribilis ára van, vagy Ausztrália. Tehát ezeket azért nyilván van egy tárgyalás, hogy hova és hova ne. És az Open Access-re ugyanez igaz, hogy könnyen lehet, hogy van ingyenes kvóta alternatíva, és akkor inkább oda. Tehát van egy előzetes dékáni jóváhagyás, dékáni szintig megy, mert a dékán az egyetlen
kötelezettségvállaló a karon, az dékáni jogkörben van, tehát végül is ő dönt, de előre leegyeztetjük, és akkor a publikációnak is megvan a pénzügyi háttere. Na ez sem mindenütt van így, ezért mondtam el. Jó, mielőtt hallanak ezt-azt. Mi még minden publikációhoz adtuk a forrást eddig, és adni is fogjuk. No? Bármi kérdés? Igen, elszöksz. Jó. Okay. Köszönjük szépen Porkoláb Zoltán oktatónknak, hogy részt vett a kerekasztalon, és akkor folytatjuk a kérdésekkel. Itt láttam egy... Köszönöm szépen. Jó estét. Olyan kérdésem lenne igazából a bemeneti feltételekkel kapcsolatban, és ott is a témaválasztással, hogy történik igazából, megkeressük mi a tanárokat, a témakiírókat, vagy válogatunk a doktori iskola meghirdetett témáiból, vagy is esetleg vihetünk. Ne nagyon érezze magát kötve az, hogy mi van meghirdetve. Mert egyrészt még mindig tudunk kitenni újabb témát, ha nagyon akarunk. Ez nem teljesen fér bele a normál protokollba, de én még mindig megtettem ez idáig, meg mindig ebbe az irányba mentünk. Elvileg a felvételi időszak megkezdéséig lehetne új témát kitenni. Én láttam már olyat, hogy május 31-i határidő, és május 30-án még kitettünk új témát, mert a hallgatók az érdekelte, témavezető is szerette volna, és minden, hogy mondjam, elvárt protokollt felrúgva május 30-án kikerült az új téma, a doktori hura. De ha nem került ki, és akkor is van egy kiút, ugyanis akkor a hallgató jelentkezik a témavezető által meghirdetett valamelyik témára, aztán azt mondja, hogy témát módosítok, amit lehet. Jó, és már is megvan az új téma. Tehát mindenre találunk megoldást. A lényeg, hogy legyen jó kutatási kérdés, jó témavezető és jó kutatócsoport. Jó? Ez a lényeg. Ezt találja meg. Ezt viszont magának kell megtalálni, vagy kérhet tanácsot valamelyikünktől, hogy merre keresgélje, de a vége az, hogy önnek kell megtalálni azt, akiben bízik, ugye ezt mondtam, meg aki önben bízik. Ez a kölcsönösnek. És mindenképp első a témavezető, hogy ugye már a tehát hogy a téma leírásra kell felvételizni is, hogy mit viszünk végig. Tehát először mindenképp a témavezetőt kell. Így van, és a témaleírás nem jó, ha témavezető nélkül találja ki egyedül. Jó, a kutatási kérdést az a jó, ha témavezetővel egyezteti. Tehát kell a témavezető, igen, akkor ezt jól találja. Minél előbb. De még ráérünk, május 31-e még odébb van, de azért igyekezzen, jó? És hogyha május 30-án bajba van, hogy kell még egy nap, szóljon, majd valamit csinálunk. De az május 31, úgyhogy nincs probléma. Ennek, köszönöm szépen. Még egy kérdésem lenne a kooperatív doktori képzéssel kapcsolatban, és főleg az OTP-sekhez fordulnék, hogy fogadja el az OTP, és 50-50%-ban az azt hiszem elhangzott, hogy úgy kell a doktori képzésen és a munkában is részt venni, hogy ez hogy működik a gyakorlatban. Egy félreértés van, mielőtt a kolléga válaszol. Nem. Éjjel-nappal kutat az egyetemen, plusz félállásban csinálja az OTP. Ezt szerettem volna megerősíteni, hogy ez nincsen másképp, csak mellette éjjel-nappal dolgozik nálunk is. Arányosan. Tehát akkor 50-50, inkább 100-100. De természetesen. De nem, itt ugye alapjáraton nagyon sok rugalmasság van bennünk, szóval attól függ, hogyha valakinek több idő szükséges a kutatására a munka mellett, akkor most is van olyan kolléga, aki például mindig van egy fix nap, mondjuk egy csütörtök, amikor ő a kutatásával foglalkozik pluszban, és hogy ezeket az időket részben, egészben meg elengedjük a kollégának, hogy tudjon haladni a munkájába, hiszen akkor értéket teremt a tudásával, hogy nekünk ez megéri. Most? Mi a válasz? Hát igazából a szerződés, a KDP szerződés mellett be van építve, hogy ő kutató tulajdonképpen, és nem is szoktuk szeretni, ha projektmunkán dolgozik egész egyszerűen, avval az indokkal csak, hogy ez a projektmunka, az a kutatásában felhasználható, az egy lényeges különbség, hiszen azért kutató, hogy 5 év alatt 5 PhD-t szerezett, az felülír nagyon sok mindent. Ez egy érdekes dolog, nekem ugyebár az Ericssonban, ugyebár ez fontos, hogy a KDP szerződés valóban kimondja azt, tehát ezt a szerződés a hallgató megköti a céggel szemben is, és az egyetemmel szemben is, és a cég ott egyértelműen kimondja azt, hogy ő alapvetően
támogatja, segíti a hallgatót ebben. Én most az Ericssonban azt látom, hogy azért tényleg nagy a flexibilitás. Nálunk azért kell projekteken dolgozni, de mindig szokott lenni flexibilitás arra, hogy akkor, amikor a projekt szükségletek vannak, akkor van lehetőség oda fókuszálni. Velem szinte soha nem fordult olyan elő. Egy disszertáció megírása, ez most a hátam mögött van, ez egy több hónapos szerkesztési feladat, ami nagyon sok időt és energiát vesz el. Én nem kaptam az Ericssontól szerintem soha nagyon pesztelálást arra, hogy ezt vágjam vissza. Ez azért, hogy is mondjam, tehát csodák nincsenek. Tehát azért egy kooperatív doktori az egyetemmel, az iparral, pláne, hogyha az embernek 2 gyereke van, azért ez megköveteli az embertől azt, hogy mesterszinten végezze az időmenedzsmentet, de én azt veszem észre, hogy BSC óta én ebből egyre jobb vagyok. És minél több, pláne, hogyha összejönnek a 3. gyerek is, hogy minél több a feladat, annál könnyebben tudom ezt menedzselni. Az ember egész egyszerűen beletanul. Különösképp a vége felé. Nem tudom, hogy addig a szinergiáig eljutottál, hogy az esti mese része néhány olyan gondolatmenet, ami egyébként a mese formájában, ami a doktoridnak is része, mert az ember el tud jutni idáig, és ez komoly kompetenciafejlesztés a kisgyerekek esetében, tehát ez össze tud kapcsolódni. Jó? Nem tudom. Köszönöm szépen. Más kérdés? Jó estét kívánok! Köszönöm a lehetőséget a kérdésre. Én Kis Gábor vagyok, és 4 kérdés is felmerült bennem a doktori felvételével, illetve a képzés elvégzésének a természetével kapcsolatban. És ezek szerintem logikusan követik egymást, úgyhogy felteszem tömbösítve őket. Az első kérdésem az, hogy Laki tanár úr is említette, hogy még MSc során olyan hallgatók, akik bekapcsolódnak a projektfeladatok elvégzésébe, felkészítik őket a doktori felvételre. Sajnos erre esetemben már nem lenne lehetőség. Én ugyan itt végeztem az ELTE-n az alapképzést, de mesterképzést ugyan informatikai területen, de máshol. És az első kérdésem arra vonatkozik, hogy ez valamilyen szinten befolyásolhatja, vagy korlátozhatja a felvételi sikerességét. Van egy kötelezettségünk arra, hogy egy pontrendszert alkalmazunk, és a pontrendszernek vannak kritériumai. Az egyik ilyen történet az arról szól, hogy van, akinek van-e publikációja, vagy diákköri munkája. Mindkettővel lehet pontot szerezni abban a részpontszám kategóriába. Nyilván, ha se publikáció, se diákköri munka nincs, akkor az a részpontszám 0. De ettől még állami ösztöndíjas helyre is elérhető pontszám tud kijönni. Tehát az, hogy egy ilyen részpontszám hiányzik, az nem katasztrófa. Nyilván előny, ha megvan. Jó? Akkor egy másfeledik kérdés, hogy társszerzői publikáció is? Nincs jelentősége, hogy hány társszerző, nem osztunk le, nem játsszuk ezt a játékot. Informatikában az, hogy társszerzőkkel leosztani, az egy nagyon veszélyes ötlet. Ez az én véleményem, mert hiszen pontosan adott szerepek szerint csapatban készülnek a publikációk, és ezek a szerepek fontosak, és annélkül nem tudunk eredményt elérni. Tehát az, hogy egy más tudományterületen egyébként logikusnak elfogadható módszer az, hogy leosztjunk valami pontszámot leosztunk a társszerzők számával, az nálunk igazából nem releváns, ez nem az a szakterület. Jó? Úgyhogy a felvételiben sem számít, hogy van társszerző vagy nem. Sőt, a doktori védésnél sem számít. Ugye azt mondtuk, hogy piros pontos cikkből legalább 2 plusz néhány további, és mindegy, hogy vannak a társszerzők. A lényeg az, hogy az ő eredménye, a hallgató eredménye mi volt, amivel ő járult hozzá. Azt meg tézisekbe kimondja. Tehát nem az számít, hogy van-e társszerző, hanem az, hogy mi az saját eredmény. Jó. Köszönöm szépen. A második kérdésem az, hogy az már a doktori program elvégzését illeti. Én most már sok-sok éve dolgozom az iparban, és hát fogalmazunk úgy, hogy személyes okok miatt nem engedhetem meg magamnak, hogy a teljes állású munkámat feladjam, illetve az ezzel járó előnyeket. Viszont itt hallottam, hogy már volt említve, hogy emellett is lehetséges elvégezni a doktoriskolát. Mi erről a véleményük, hogy ez továbbra is fenntartják, illetve hogy mennyire nehezíti meg? Hát attól függ. Tehát nyilván, hogyha a teljes állású feladatrendszerhez kapcsolódik a kutatásához,
Hát a kettő összhangban van. Ugye a kooperatív doktorinak pont ez a lényege, hogy azt a témát műveli a cégnél, mint amit egyébként kutatási témaként a doktoriskolában is, meg belső témavezetésre, stb. Folytat. Tehát, hogy a kettő koherens, akkor nem, sőt, az segíthet. De ha teljesen más csinál a cégnél, teljes állásban, ráadásul a cég úgy működik, hogy nem tudja, hol vannak az észszerű korlátok adott projektekben, és nem is napi 8 órát dolgozik időnként, hanem egyes időszakokban 12-t, mint amilyen 16-ot, mert úgymond határidők vannak, és teljesen más, mint a kutatás, hát akkor azért abból gond lesz. Tehát ez a tapasztalat. Jó, tehát nem mindegy, hogy mi az a teljes állású feladat, és ez hogyan van menedzselve, időmenedzsment hasonló, tematikusan hogyan illeszkedik. Tehát én óvatosságra intenék, hogy valaki úgy szaladjon neki doktoriskolának, hogy teljesen más csinál teljes munkaidőben. Az nehéz ügy. Értem, köszönöm szépen ezt a választ is. A harmadik kérdésem arra vonatkozik, az ösztöndíjrendszerre. Ugye ezt talán egy kicsit vissza is kanyarodhatunk itt a második kérdésre, hogy én milyen teljes állás mellett hogy tudnám végezni a doktori iskolát, hogy emellett hogy látják, lehetséges egy olyan állami ösztöndíjas helyet elérni, ami biztosítja a tandíjmentességet a doktorandus számára? Persze, tehát a kettő össze van kötve egymással. Tehát az állami ösztöndíjas hely az egyben azt jelenti, hogy az állam ad képzési támogatást. Azért nem véletlenül emlegettem, hogy észszerű módon kell a publikációs költségeket fedezzük, mert csak hogy értsék, azt mondtam, hogy kb. 1 millió forint nagyságrendben átlagosan egy publikáció. Egy évre a teljes összeg, amit egy magyar állami rendszerben fölvett állami ösztöndíjas után kapunk, az kevesebb, mint 1 millió. Nem sokkal, egy picivel, de kevesebb. Tehát csak, hogy értsék, hogy nem sok mindenre elég, amit az állam ad, de minden esetre ebben az esetben, ha állami ösztöndíjas helye van egy doktori hallgatónak, akkor ő nem fizet tandíjat, mert az ösztöndíj mellett a legnagyobb előny, hogy a képzési költséget az kiváltja a magyar állam. Nem túl elegáns módon, de kiváltja. Jó, az az 1 millió elég, amire elég, a többére meg nem. És itt nekünk megint a vállalati kapcsolatrendszer tud segíteni, hogy a vállalat projektlabort finanszíroz, forrás van, abból is tudunk fedezni költségeket, illetve hát azért valljuk be, a külföldi doktori hallgatók esetében nem 1 millió forint ez az összeg, tehát ezt összességében érdemes nézni, és a hallgatóink is. Ez megint egy pozitív dolog, nemzetközi közösség. A doktori hallgatónk 1/3 külföldi. Ezt nem tudom, tudták. Egyébként a kar összes hallgatójának az 1/3 külföldi, itt tartunk, és ezen belül a doktori képzésben résztvevők 1/3 is külföldi, és utánuk azért egy jelentősebb bevétel van, ami az összköltségvetést valamennyire kezelhetővé teszi. Jó, de mindenképpen állami ösztöndíjas helyre törekedjen, mert különben 2 millió forintot kell befizessen évente ön vagy a cég, akinél dolgozik. A cég átvállalhatja természetesen, de ha nem állami ösztöndíjas hely, az önköltséges hely problémája nem az állami ösztöndíj hiány, ami egyébként nem túl magas, hanem a tandíj kötelezettség, ami 2 millió forint évente. Értem, köszönöm szépen. És az utolsó kérdésem a képzési időre vonatkozik, hiszen ha 4 éves a doktori iskola, de itt Porkoláb tanár úr, aki már nincs itt, említette az 5 és 6 évet is. Tehát, hogyha úgy alakul, hogy 4 év alatt a doktorandusz nem ér a végére a kutatási témájának, akkor szabályos keretek között, ha jól értem, van lehetőség ezt kibővíteni. Nem akarom a szabályrendszer teljes bonyolultságában ismertetni, de még 6 évnél is tud több lenni, ugyanis ez az aktív fél évek száma plusz 2 év, amiről beszélünk. Tehát 8 aktív fél év, plusz 2 év. 1 év automatikusan, meg 1 év méltányossági alapon még adható, meg szoktuk adni. Most, hogyha kihasználja az összes passzív fél évet is, akkor ebből simán lesz 8 év is, mert amennyit lehet kérni passzív fél évet. Sőt, van egy speciális szabály, ami viszonylag új, és alkalmazzuk, hogyha az egyik doktorandusz, itt a hölgyekről van szó, gyermeket szül, akkor egészen speciális szabály lép életbe. Ez talán tavaly szerencsére hoztak egy ilyen döntést, ő talán plusz 6 fél évet is kérhet ezen a címen, még az abszolútúram után is. Tehát nagyon nehéz megmondani, hogy hány évre tolható ki, mert egyébként ez egy stratégiai taktikai játék, amit megint vagy tanácsot kér tőlem, mert leginkább ez szokott történni, vagy a témavezetőjétől, tehát tudunk taktikázni, hogy mit, hogyan érdemes. Hogyha még nem lenne meg az eredmény, határidők élesednek, akkor igazából a 8 aktív fél éven belül érdemes beszúrni a végén 1-2 passzívot, hogy időhöz jusson.
akkor ez a legjobb stratégia, ha kell. De senki nem mondta, hogy 8 fél éven hamarabb nem lehet védeni. Tehát például az MSC-vel párhuzamos képzésnek pont az a lényeg, hogy minél hamarabb megszerezze valaki a fokozatot, és ha valaki nagyon ambiciózus, tehetséges és eredményes, akkor pillanatok alatt doktorálni tud, tehát nem kell, hogy 8 fél évig tartson a történet. Azt hiszem 2 évnél rövidebb idő alatt szabályzati alapon nem megy. Tehát 1 év a komplex vizsga, meg még 1 év, de nem kell, hogy sok év teljen el. Hát akkor anekdotaként hadd mondjam el, hogy amikor az egész doktori képzés Magyarországon indult, akkor az elsők egyike voltam, akinek az a szerencsés lehetőséget adott, hogy doktoriskolába be tudtam lépni, de nekem készen volt a doktori dolgozatom, amikor elkezdtem a doktoriskolát. Mert ez egy ilyen speciális történet, hogy előtte nem volt doktoriskola, de én csináltam a kutatásokat, úgyhogy én rekordidő alatt doktoráltam. Szerintem azt nem fogja tudni produkálni, nekem 1 éven belül volt a védés, de ez azért volt, mert kézdoktori dolgozattal kezdtem. Úgyhogy tanács, kézdoktori dolgozat és nagyon gyors. Jó? Tehát ez egy... Köszönöm, nagyon motiváló. Köszönöm szépen a válaszokat.